Sziasztok! Újra itt vagyunk a palántanevelőbe. Ricsi vagyok, Szentesről. Ezt azért nem szabad elfelejteni. Jó kis kertészeti városban, mindenki fehér paprikát meg erőset termeszt, én megpróbálkozok mindennel. Ez a lényeg. És hát látjátok, eltelt egy pár nap, ma van csütörtök, 4 nap telt el, kisütött a nap. És hát nézzük, hogy mi haladt előre. Karalábokat az egyik részét kitűztük, ezek még várnak egy kicsit, erősödjenek, de nagyon kéne már nekik a tűzdelés. Kapor az szépen levelesedik befele, azt is lassan lehet csipegetni kifele magunknak kis fűszerezésre. Retek az 2 hét szerintem, aztán lehet is fölzabálni őket. Nagyon szépen alakulgatnak kifele, kis gömböckék. Hát a tépősaláta az 4 nap alatt az eszméletlenül mód megugrott. Aztán mi arra jöttünk rá, hogy hát nem is fogjuk ezt inkább kitűzni, nem megesszük így. Majd a fejes salátában majd lesz magunknak. Karfiol is kezdi már hozni a sziklevél után az első levélsort. Alakulgatnak ők is, mellette a jégsaláták, azok is már azért alakulnak, ekkora levélzet. 2 hetes vetés durván, csak hát azért volt borús idő, meg időhiány, aztán még a kezdeti öntözéssel volt a problémáink, de most már alakulgatnak. Jégsaláta, telkáposzták, azok is hozzák a leveleket, szépen. Fejes salátát azt számoztam a földre, mert nem nagyon fértek el. Azok is már hozzák a leveleket. Hát meg elég foghíjasan kelt, hogy olcsómokból próbálkoztunk egyelőre saját magunknak, hogy mit tudunk kihozni belőle. De hát majd nem sokára alakulgatnak a dolgok. A jövőre próbálkozunk valami márkás vetőmagot venni. Szőlő is kezd megpattanni 2 helyen. Ott látszik szépen. Kincsen erősebbek. Csilik azok még egyelőre váratnak magukra. És hát a 2 napos munkám. Paradicsomokat éppen most tűztük ki. Kicsit föl voltak már nyurgulva, kevés volt nekik a hely, aztán mentek az ég felé. Szentesi kék vagy lila karaláb az is ki lett tűzdelve. Ma, tegnap meg volt lakótársainkat is eltűztük, a paprikát, meg a paradicsomot, azt a pár csülit, ami kikelt, meg a paradicsomokat, azért tegnap raktam fel a Facebookra képet, hogy alakulgatnak. Meg hát kísérleti szempontból raktunk el egy pár darab muskátlit, meg kastélyrózsát, hát ha megmaradnának. Nagyjából ennyi a párnapos munkám. Majd még csinálok videót, hogyha tetszik. Sziasztok!